specialist. And so please welcome, he will tell you about also augmented reality and aerial navigation. Hi, I'm Ákos, and indeed I have a background in video art, in computer science, and activism as well, actually, and aviation. I'm a very enthusiastic pilot. I'm going to talk to you about our augmented reality aviation project called Airglass, and just to show what our concept is, I'm going to show you our concept video first. Yeah, and I'm kind of stuck here because I cannot use the remote control, so I'm going to speak from over here. So basically our project is using off-the-shelf available head-mounted displays to help pilots navigate in an otherwise totally virtual environment. It's virtual because all the constructs in aviation are human-made, and they're just not there. So it's kind of, other than, of course, the Earth, it's kind of difficult to know if a piece of air is inside or outside the airspace, or if you're on track to something. So pilots, what they do is that they look at their instruments, and they look at these needles and stuff, and then they make a lot of calculations, and then they try to figure out if they are in the proper place or not. Sometimes they make mistakes because they get tired, and especially high up in a stressful, low air environment, your mental capacity is kind of smaller than what you might think. So over 60% of aviation accidents actually is a direct result of pilot error. Most of it is because of this overload. So we want to help these guys with visualizing what they need to see, so that they just look around and they say, okay, that's an airspace restriction, I shouldn't fly there, or they just see that they are right on track. We are using off-the-shelf equipment. We are not doing our own hardware. So basically we just want to use this opportunity that all these hardwares are coming out in the market. We started to work with Google Glass in December, and we are also using an Epsilon device, and we are using Space Glass Metal as well. And I'm here to talk mostly about Space Glass because that's related to Unity 3D. But just to give you a walkthrough of what's available, so Google Glass, all of you have heard about it. It runs Android, it's done by Google, it's a single display on the right top edge of your vision. It's not augmented reality in the sense that when you look at reality, you don't see the display, and the other way around. There's Recon from Canada. It's in concept, it's very similar to Google's. It's a single display, not on the top, but on the bottom edge of your vision. It's not see-through, also runs Android. And then there's Epsilon, you just saw it if you tried it. This is see-through augmented reality with two displays in front of two of your eyes. It can provide stereoscopic 3D as well if you push different images to the different eyes.
and also running Android. And of course you have Spaceglass Meta, which is very new and very, well, a lot of promises and a lot of hopes with this one. So basically this is a stereoscopic 3D full vision augmented reality device which has a lot of sensors in it so that it's trying to get your hand gestures. So you can like do like Tony Stark and Iron Man. And we have been selected into their early access workshop, one of 6 teams globally. This is one of our team members, Jeff Johnson, in the Spaceglass office with one of these devices on his head. So basically the main thing about Spaceglass is that it is running Unity 3D. You have to code it in Windows. It actually runs an embedded Windows, so you have an external box to it, which is like your external pacemaker kind of thing. And so the glass itself is only the glass. It doesn't hold any of the computing power. So you use Unity 3D, and they provide you, so their SDK provides you with a lot of extra functionality that is tailored for this device, which is mostly related to, of course, the sensors that are built in, and it's also related to the hand gesturing. Their UX designer is JC Hansen, the guy who is doing Iron Man movies and Avengers. And basically what they want to do is that they want to recreate the same thing that they did in the movie for real. So they want to have like, you see stuff in 3D with the depth perception, you can interact with it, you just pick on it, you just throw it away, you get other stuff out. So this is what they aim to do. And because we did sign an NDA with them, I actually can't really tell more about it. So this is our short project and my short presentation about it. Thank you. Okay. Questions? Have you tried the 3D, what they are promising their video? Because all of their concept video, they are lifting up their hand, and basically, as I see, it's not really following the line as they throw the vase. It's just following they're moving their heads upwards. So is it working? So the question is what is the state or the precision of the hand gesture recognition stuff. I personally didn't. Jeff did. I'll get. So we did purchase a Spaceglass Meta 1. I'll get it here in Hungary next week. So then I will be able to try. From what he's telling me, basically you have a very good input of the palm position, fingers, and you can basically base your work around that. And basically they also have these UI components already set up. So you have like the basic UI stuff, like windows, controls, radio buttons, whatnot. And those are already there. You can interact with them. So this is part of their SDK. As to the level of precision, I haven't tried it. Jeff was extremely enthusiastic about it, but I don't know. Other questions? Right. Okay, so I have a question. Yeah. Like you will start a development here in Budapest. So you want to develop these applications for this glass here in Budapest. What do you want to develop? Like this aerial navigation? Okay, the question is what are we going to do and where? Yeah, so our team is split in between California and Budapest, that's true. And this is convenient because a lot of interesting stuff is happening in California. For example, for this way it was much easier for us to go to Spaceglass's workshop in Palo Alto. But yeah, the bulk of the development is planned to be done here in Hungary. And what we're planning to do is that we are initially focusing on the aviation sector. Basically what you saw in the promo video or concept video, we want to do all of that. Plus, we want to integrate with aircraft instrumentation, so just to show whatever is coming from the aircraft, and eventually basically create a look and fly experience. So you just look at something and the plane will fly there through the autopilot. So that's one of the things we're mostly aviation at first. Okay, thanks. Okay, thank you. If there's questions later, then I'm going to be around. Thank you. Yes. Okay, thank you very much.
Trencsényi. We will talk about the marketing challenges we face with mobile development. I quickly open his presentation, which should be somewhere here. Just a moment, give me 1 minute. Direkt tovább küldtem. Sorry guys, the remote just lost its battery power, so now you are just having, yes. So the presentation will be in Hungarian, I will translate it for you. Szervusztok, Trencsényi József vagyok. Először is szeretnék elnézést kérni, hogy magyarul fogom tartani a prezentációt, de nem elég jó az angolom hozzá, hogy angolul tartsam. Hello, I'm so he's Joseph, and he's sorry not speaking English. He's telling that his English might be not that good. I personally think that his English is good enough, but he's a bit shy now. Okay. Trencsényi József vagyok, az Airglass Gamesnek vagyok az ügyvezetője. Mobiljáték fejlesztéssel foglalkozunk 1999 óta. He's József Trencsényi, the founder of Airglass Games, and they do game development since 99. A mai alkalommal a mobil fejlesztésnek a nagy problémájával fogunk foglalkozni, hogyan lehet eladni a játékainkat a 2014-ben. Now the subject is how we can sell our mobile games in 2014. Mivel ez egy Unity Meetup, ugye legtöbben gondolom, hogy Unity-vel foglalkoztok. Hát ugye az alap a Unity-ben, hogy multiplatform fejlesztésekről beszélünk. This is a Unity meetup, and most of you might know Unity. We are also doing Unity development. Yes, okay. Jelen pillanatban ezekben a App Store-ban vannak kint a játékaink, 4 platformon, és hát ugye mindegyiknek megvan a maga sajátossága, hogy hogyan lehet a játékosokig eljutatni a játékot. Manapságban nem az a legnagyobb problémánk, hogy we have all games in all these platforms, and each platform has their own specialties and differences. Ma már nem az a legnagyobb problémánk, hogy magát a játékot elkészítsük, hanem az, hogy hogyan jutassuk el a játékosokig.
Ugye az App Store-ban már több mint 1,5 millió játék, illetve alkalmazás van, ennek már egy jó része játék. Okay, today the problem is not to develop the game, but to make sure the game gets to the users and to the players. Hoztam itt nektek két grafikont, ez 2 játékunknak a megjelenésekor készült. These two graphics show the appearance or the publishment of 2 of our games. Az első grafikonon ez egy 2013. januárjában megjelent játék volt, az alsó pedig most 2 hónappal ezelőtt. The first graph shows a game from 2010. 2013 January, and the second graph shows a game published this year. 2 months ago. 2 months ago. Az elsőben azt látjuk, hogy ha azt veszünk 100%-nak a letöltés napján, ugye 2 nappal megjelenés után, tehát ezt veszünk 100%-nak a 2013-as adatokat, akkor 2014-ben meg csak a 10%-át sikerült elérnünk egy nagyon hasonló játékkal. So basically it is a very similar game, and we can see that just by publishing we could reach only 10% of the downloads in comparison to the 2013 game. Mi ennek az oka? Hát elsősorban az, hogy 2013 óta változások voltak az App Store-ban, mind a Google Play-en, mind az Apple App Store-ban. Yeah, the reason for this is that we had changes in the App Store and in the Google Play Store. Nevezetesen az, hogy megszűnt a new releases lista, ahol ugye minden új játék bekerült korábban. There are no more new releases list where earlier our new games were listed. We don't have this anymore. Jelen pillanatban csak az alkategóriákban található ilyen lista, ahol vagy eljut a játékos, amikor keresgéli játékokat, vagy nem. There is this new releases list in the subcategories, but it is not sure that the player will find these subcategories. És ha lehet hinni a pletykáknak, akkor ez is meg fog szűnni rövidesen az Apple-nél és a Google Play-nél is, bár ez még nem 100%. And it's set to be cancelled or phased out these new releases part also in the subcategories. So we will have no new releases at all. Milyen megoldások vannak erre? What solutions you have? Ugye hát az alap az, hogy csinálj egy jó játékot, és hát hogyha az Apple vagy a Google kicsípi a többi közül, és featured lesz a játékod. Create a good game, so Apple or Google might pick it for the featured games list. Tehát ugye ennek nagyon kicsi a valószínűsége. That has a very small chance. Küld el a sajtó számára a játékot, és ugye használd ki a social médiában elő lehetőségeket. De ugye minden fejlesztő megtesztelt, megint csak egy elég nehéz problémával áll szemben. You can submit your game to press and social media, but each developer does this, so it is a level playing field. És ez ugye a másik nagy probléma, hogy egy átlagos mobiljátékosnak a 99%-a nem olvassa a szaksajtót, mert ugye nem hardcore gamerekről beszélünk, hanem alkalmi játékosokról. And actually 99% of gamers do not read any game press or related press, they just stumble upon games. Egy megoldás van, amikor a játékosok keresik a játékokat a store-ban, akkor nem mindegy az, hogy a keresési sorrendben hányadiknak fogja kidobni a játékodat, erre érdemes optimalizálni a játékokat hasonló módon, mint ami a web szájtokat is szokták a Search Engine Optimization során. So the solution for this is to optimize your appearance in the stores. That means ASO App Store optimization, and like Google search list, you can optimize for app search lists. Egyébként nagyon jó példát is tudnék erre mondani. Nemrég jelent meg az egyik ismerősömnek, aki most nincs itt, úgy volt, hogy jön, de nincs itt, egy játéka. Ő például a játék címében használta már ezt a lehetőséget. So one of our friends had a great example because he used certain expressions in the title of his game. Valószínűleg mindannyian ismeritek a Clash of Clans nevű játékot, ami ugye nagyon sikeres. Ez a srác pedig csinált egy Clash of Clones nevű paródia játékot igazából.
So you might all know the Clash of Clans game, and this friend of ours created a Clash of Clones game. Ez egy tipikus példája annak, amit ugye a Search Engine Optimization-nek egy ügyesen használta ki a lehetőségeket, ami ebben rejlik. So it's a typical trick how you can use ASO to your advantage. És hát amiről igazából beszélnünk kellene, az maga a reklám, amikor fizetünk azért, hogy a játékunkat letöltsék a játékosok. Az egyetlen olyan módja annak, hogy ki tudjunk tenni a többi játék közül, általában a kis játékfejlesztőnek a legnagyobb gondja az, hogy nincsen marketing büdzséjük. So what we'll talk about is advertising your game in other games and other games in your games, so that you can differentiate yourself from other developers. Természetesen mindenki ezzel a problémával küzd, mi is, úgyhogy nagyon meg kell azt gondolnunk, hogy ezt az adott 10, 20, 30, 40, 50, 100, 200 dollárt hová költjük el. So as other small developers, we face financial problems, so we carefully decide on how we spend our small marketing budget, like $200-300. Éppen ezért azt csináljuk, hogy nem csak fizetett reklámokkal próbálkozunk, hanem más indie fejlesztőket is megkeresünk, és cross-promotionnal próbáljuk megoldani azt a hátrányt, ami a budget hiánya okoz. So instead of paying for big marketing companies, we are trying to locate and find other developers so we can cross-promote our games in each other's applications. És egy picit itt kanyarodjunk el ugye a reklámoktól. A reklámot két dologra is tudjuk használni. So let's have some other subjects too, because advertising has two goals. Az egyik oldalon el tudjuk jutatni a játékosokhoz a saját játékunkat. We can put our game to the hands of players. A másik oldalon pedig ugye az ingyenes játékainkból pénzt tudunk arra keresni. And with our free games we can earn money. Ugye háromfajta módon tudunk a játékainkkal pénzt keresni, vagy fizetős játékokat adunk ki. We have three choices how to make money with our games. We have paid games, in-app purchases and in-game ads. Az utolsó esetről fogunk most beszélni, amikor a különböző szolgáltatóknak a reklámjait jelenítjük a saját játékainkban. So let's talk about the last option when we show other marketing companies advertising in our games. És ezt a kis kitérőt azért tettem, mert a két dolog majd meg fogjuk látni, hogy összefügg. So I just told you this because these two modes have a correlation. Térjünk vissza a reklámozáshoz. So about advertisement. Kétfajta reklámot különítünk el. Az egyik az a cost per view és a cost per click, ez az egyik. So we have two different advertising types. One type is cost per view or cost per click. Ebben az esetben minden egyes olyan alkalommal fizetünk a szolgáltatónak, amikor megjeleníti a reklámunkat, vagy pedig valaki kattint a reklámra, de ez nem jelenti automatikusan azt, hogy konverzió is történik, tehát hogy valaki installálja a játékunkat és elindítja. So in this case, we pay for the view or for the click, but this doesn't mean that anyone installs our game. A második kategória pedig a CPI alapú reklámok, amikor csak akkor fizetünk a szolgáltató felé, amikor megtörtént a konverzió, a játékos telepítette a játékot a mobil device-ra, és elindította a játékot. In the other case, we only pay if the player installed our game and started the game. We pay at this moment. Mi elsősorban CPI alapú reklámokat használunk éppen azért, mert ugye a szűkös büdzsénket úgy tudjuk a legjobban kalkulálni előre, hogyha tudjuk azt, hogy X számú letöltéssel X számú dollárért Y számú letöltést fogunk kapni. So we concentrate on CPI ads. That means we pay for installs. So we can concentrate our small budget on very effective advertising. Ennek is két fajtája van. Az egyik az a rewarded, a másik pedig a non-rewarded reklámok. A kettő között az a különbség, hogy az első esetben, hogyha a játékos rákattint a reklámra és letölti a játékot, abban a játékban, ahol ez a reklám megjelent, ő azért cserébe kap valamit. Legtöbb esetben ugye virtuális pénzt, bónusz eszközöket,
vagy bármilyen más olyan dolgot, ami a játékban, az adott játékban fel tud használni. So we have two CPI types. That one type is that the player who is installing our game gets a reward in the other game. So, for example, he gets virtual money or some badges or some additional features. And in the non-rewarded ads, then the player doesn't get any reward in that game. Yes. Mindenik megvan a maga előny és megvan a maga hátránya. A rewarded ads-nek ugye nagy előnye az, hogy jóval olcsóbb. Általában ez már 10 centtől indul a rewarded adoknak az ára például a Join-nál. Ugyanakkor az a nagy hátránya, hogy nagyon kevés ember fog visszajönni következő nap is a játékban, amit hirdettünk, mert ugye nagyon sok embernek csak az elsődleges célja, hogy megkapja azt a bónuszt az eredeti játékban, ami miatt rákattintott a reklámra. So the rewarded ad has a great advantage. It is cheap, so you can buy more of this. But a disadvantage of this rewarded ad is that the player installs our game just to have a reward in the other game and will not come back anytime to play your game. Ugyanez nincs meg a non-rewarded jellegű hirdetéseknél, ugye ez viszont jóval drágább közel az 5-szöröse az induló összeg, ahonnan el tudunk kezdeni hirdetni, viszont jóval nagyobb arányosságét a következő nap vagy a 7. napon sokkal több ember fog visszajönni játszani a játékunkban, mert ők azért kattintották rá a hirdetésre, mivel érdekelte őket a játék maga. So non-rewarded ads are better. They cost more. It can be like $50 each, but for that, someone who clicks in the other game will click because he would like to play our game, and will come back a week later or 2 weeks later to play our game and has really interest. Mi ezt a másodikat használjuk most már csak kizárólag, mert tapasztaltuk azt, hogy gyakorlatilag a játékosok 90%-a nem tér vissza a játékban, hogyha a rewarded adót használunk. So we only use these non-rewarded ads because in our experience shows that the rewarded awards have a 90% loss rate. So we lose basically 90% of our players immediately. Miközben a non-rewarded esetén körülbelül a játékosok 50%-a visszatér a játékban. And with non-rewarded ads, we have 50% retention, or they will come back. És akkor itt térjünk vissza egy picit ahhoz, hogy ugye beszéltünk arról, hogy lehet pénzt keresni és pénzt költeni a reklámokra. So we talked already about spending money and earning money with advertisement. Abban az esetben, hogy pénzt szeretnénk keresni a játékban, akkor mi a CPM alapú reklámokat szoktuk erre használni, illetve videóreklámokat. Mégpedig azért nem a CPI-t, mivel ugye amikor bevételt szeretnénk generálni, ez nekünk akkor is pénzt hoz, amikor csak rákattintanak vagy megjelentik a játékon belül a reklámot. Nem szükséges az, hogy a játékos installálja is azt a játékot, amit hirdetnek. So to earn money, we use CPM or CPC, so cost per click and cost per, what is CPM? CMP? Okay, cost per show, like 1,000 impressions. So we use, to earn money, we use these type of ads because with these the player don't need to install the other game. Itt egy konkrét példa, az egyik játékunkban kipróbáltuk, hogy milyen értékeket tudunk elérni, és hogyha $1 szerettünk volna megkeresni a játékkal, CPM alapú reklámoknál 500 megjelenítésre volt szükségünk, hogyha CPI alapú reklámmal próbálkoztunk, akkor pedig 1000-re. Tehát kb. 2-szer annyi játékosra volt szükségünk a CPI esetén, mint a CPM esetén. So we made a comparison of these two types, and we earned $1 with 500 impressions using the CPM and CPC method, and with CPI we needed 1,000 impressions to earn $1. Abban az esetben, hogyha viszont hirdetni szeretnénk, akkor értelemszerűen a CPI alapút használjuk, hiszen amiről korábban beszéltünk, hogy nagyon az kiszámítható előre, hogy 500 letöltés, az ennyibe kerül, 1000 letöltés annyiba kerül.
but to advertise we use CPI because it's better for us and it's very, you can calculate with it. Néhány trükk a CPI-on belül. Nagyon fontos az, hogy figyeljünk oda arra, hogy az adott régiót, tehát hogy milyen régiót célzunk. Például volt egy eset. So with CPI, it's very important to target your audience to get results. Május hónapban az alapvető piacunk nekünk az USA, és május hónapban azt vettük észre, hogy Japánban nagyon megugrott a bevétel. Annak ellenére, hogy nagyon kevés játékosunk volt. So our main target is the USA, but in May we realized that we had quite much income from Japan because but still the players were not that many. Jelen esetben arról volt szó, hogy 100-szor ennyi játékos volt az USA-ban, viszont a bevételünk csak 3-szor volt magasabb, mint Japánban. We had 100 times more players in the States, but only 3 times more income there. No? Ahhoz gondolja az ember, akkor mit tesz rögtön? Az USA-val az összes olyan mozgatható pénzünket, amit a reklámra szerettünk volna költeni, átirányítottuk Japánban, mert ebből látszott, hogy egy játékosból sokkal magasabb bevételt tudunk generálni Japánban, mint az USA-ban. So what we did, we targeted all our marketing budget towards Japan because we could make much more money from Japan. Nagyon fontos az, hogy amellett, hogy milyen régiót célzunk a reklámmal, találjuk meg a saját közönségünket. Tehát mondjuk egy puzzle játékot nem biztos, hogy érdemes hirdetni egy first person shooterben, vagy mondjuk egy first person shootert egy racing gameben. It's also very important to find your proper audience. So do not advertise your puzzle game in a first person shooter. És például a Charles Booston meg tudjuk azt adni, hogy milyen játékkategóriájú játékokban jelenjenek meg a hirdetéseink. Tehát ki tudunk zárni, illetve hozzá tudunk adni ez a listához játékkategóriákat. So we can use Chart Boost to exactly specify which games will show our ads. For example, we can choose categories for our games. Nem érdemes egyszerre sok országot célozni a reklámokkal, érdemes egy adott régióra fókuszálni, főleg, hogyha a büdzsénk viszonylag alacsony. Tehát mondjuk adott esetben, mint a korábbi példa szerint, hogy az USA vagy Japánt, nem érdemes egyszerre kettőt, mert minél magasabb az impression szám és a kattintási arányok, annál nagyobb összeget fogunk tudni kihozni egy játékosból. So it's worth targeting on a specific country and focus all your budget on one region, because this way you can generate more income. Köszönöm szépen. Elnézést, egy kicsit száraz volt a dolog, de talán érdekelheti azokat, akiknek éppen most jelen meg játékuk, vagy a közeljövőben fog. Thank you very much for your attention, and I hope I could serve the ones who will just now publish a game or start on this way. Vagy esetleg valakinek kérdés van, akkor nagyon szívesen válaszolok rá, hogy tudok. I'm very happy to answer any questions. Köszönöm. Köszönöm szépen. Az lenne a kérdésem, hogy van esetleg arra valami tapasztalat, hogy mi az a büdzsé, amit tehát hogy mi az a büdzsé egyáltalán, hogy van-e abban a tapasztalat, hogy mi az a mérték, amit minimum érdemes befektetni, vagy mi az, ami legoptimális, meg gondolom van valami törve arra, hogy mi az, ami már fölösleges pénz, és mi az, ami meg még nem éri meg a reklámra költeni. Meg azt, hogy mondjuk egy social médiás reklámokkal foglalkoztatok esetleg is, hogy az megérte, vagy egyáltalán nem is éri meg, mondjuk Facebook reklámokat fordítani. Okay, I translate the question first. So the question was if there is any minimum budget to take care or to start with, and do you have experience in social advertising and any social functions? Igazából már egy $100 is érdemes elkezdeni, tehát hogy nagyon minimális összeggel is nem kell rögtön $10,000 gondolkodni, mert nyilván a legtöbbünknek nincs ennyi. You can start with $100 too. Hogyha a Charles, ugye amiről beszéltem itt korábban, ott az a $100 minimum összeg, amivel el tudod kezdeni, arra nagyon jó, hogy kipuhatod azokat a dolgokat, amiket szeretnél tudni. You can use this $100 to experience and
observe the functionality they have. De már egy olyan $2000 elég szép eredményeket tudsz elérni egy induló játéknál. But with $2,000 you can have quite many results and good results. Többen ne kezd el induláskor. Don't start with more than $2,000. A kérdésed második felére, hogyha hátrafordulsz, ott mögötted egy kék inges úriember próbálta éppen a Facebookot nemrég, ne nézz hátra, légy szívesen. So about social advertising, you have someone sitting behind you. És szerintem jobban fog tudni válaszolni, mint én a Facebookos He kérdést. can answer your social advertising questions. Valakinek esetleg még kérdésem? Igen? Hogy Japánban ugye, hogy sokkal nagyobb bevétel, vagy sokkal arányaiban sokkal jobb volt, hogy oda elkezdtek reklámozni, ez így, ez az arány, ez megmaradt? Ez az arány, ez megnőtt. So you had good results in Japan with your games and you invested more. The question is, could you hold these good results and what happened afterwards? Gondolom arra irányít a kérdésed, hogy ahogy nőtt az impression, csökkent az ECPM. Igen. So your question was, if we had more impression, we had less results and less players, and the answer is no. Actually, we could hold the good results. Nem változott, ezen egy picit én is meglepődtem, tehát nem arról volt szó, hogy alacsony volt az első körben a megjelenítésünk, és amikor megnőtt, akkor visszaesett a VCPM, hanem maradt azon a szinten. Igen. Ez konkrétan egy mahjong játék volt, tehát úgy... So we had we had a cultural effect. That means we sold a mahjong game in Japan, and that's a lucky combination. Esetleg még valakinek kérdés? Any more questions? Akkor köszönöm szépen, hogyha esetleg valakinek valami eszébe jut, akkor itt leszek még. So thank you very much. If anyone has any more questions, I will stay around. So thank you very much. This concludes our Unity meetup, the presentations. Of course, you are free to network up in the buffet area. We can stay until 11 maybe. Ákos, what do you think? Okay, 10, 11, and I'm very happy to have you all here, and we had very interesting Unity 3D projects. I really encourage you to go to these augmented reality companies and ask what they are doing, what people they are looking for, because it's a great and very hot subject now. And yes, thank you for your attention and see you next time.